Végzett az első másfél éves képzésben résztvevő osztálya a Miskolci Rendészeti Szakgimnáziumban. 42-en kaptak szakképesítést. A frissen végzett rendőrök az ország több pontjáról érkeztek ide, hogy szakmát tanuljanak. Ünnepélyes pillanatok a Miskolci Rendészeti Szakgimnáziumban. A januári kibocsátó ünnepségen a végzett fiatalok esküdtettek arra, hogy megóvják hazájukat. Magyarországhoz és annak alaptörvényéhez hű leszek. Kocsi Patrik elismerésben is részesült, az évfolyam legjobbja lett. Gyerekkori álma vált valóra azzal, hogy hivatalosan is rendőrré lett. A vágyaimnak megfelelően alakult ez a másfél év, mindig próbáltam magam oda tenni, mert a hazámat szerettem volna szolgálni. Évfolyam, szólj! Sapkák az égben, véget ért az intenzív tanulási időszak. Most már a hétköznapokban kell helytállniuk a végzetteknek. Egy különleges évfolyam tanulmányai fejeződtek ma be. Önök az első olyan évfolyam tagjai, akik korábban középiskolai rendőrszeti előtanulmányaiknak köszönhetően a rendészeti szakgimnáziumot már fél évvel rövidebb idő alatt végezhették el. A rövidebb képzési idő nagy kihívás elé állította önöket. Intenzív, napi szintű tanulás, szakmai gyakorlatok és sűrű számonkérések tarkították az elmúlt másfél évet. Előtanulmányaik miatt a fiatalok fél évvel hamarabb végeztek. Az országban van több mint 100 olyan középiskola, ahol ilyen típusú képzés folyik. Ezekben az iskolákban különböző tanárok különböző módon oktatják ezeket a tantárgyakat, így akik hozzánk jöttek, ők 9-10 középiskolából tevődtek össze, 9-10 féle módon tanulták, sajátították el az anyagokat. Ezért az első néhány hónap az egységesítésről szólt. Ez a képzési forma első alkalommal vizsgázott. Ráadásul jól, hiszen 40-ként újonc rendőr hagyta el az alma matert.